videóban be fogok mutatni a Minecraft Pocket Editionban szerintem egy nagyon jó mappot, amit nagyon gratulálok, aki ezt megcsinálta, mert nagyon durva. Olyan jó, nagyon jó. Figyeljétek, ott is egy ilyen nagy cucc, és figyeljétek, itt egy város. Beszorsz. Várjál, menjünk ide. Ez mi? Ez egy ilyen vár. Nem tudom, ez szerintem ilyen vár akart ez lenni. Rohadt jól néz ki, és akkor itt ilyen híd. Várjál, menjünk be a hídba. Ó, én vagyok a híd szelleme. Kicsit följebb. És így, hogy... És akkor itt futunk. Tök jó. Várjál, figyelj már, van ilyen fölmenő cucc is. Ó, leestek. Ó, most egy kicsit nehéz így kreatívba, de hova raktam le? Menjünk. No. Menjünk. Most nehéz így, mert nem akarok semmit kiütni. Vagy lerakni, tehát... Nem lehet itt mondjuk kardra váltani, mert azt nem tudom lerakni. Oké. És lehet, hogy lesz ilyen parkour map. És megmondtam, nem akarok ide. Menjünk inkább ki. Most bocsánat, de most nincs kedvem menni. Így, lemegyünk. Itt megpróbálunk bemenni. És fú, kirepülünk ablakon. Mi vagyunk a galambok. Na tehát ez is itt, ez nem tudom mi, de rohadt jól néz ki. Meg hát elvileg van valami nagy foci stadion is. Ezt még nem találtam meg, de amúgy ezt nemrég töltöttem le ezt a mappot, sőt a videó előtt ilyen 5 perccel. Valamilyen, ez Colosseum Arena. Mi? Nem tudom, mit angolul dumálnak. Itt gondolom valami harcolni lehetett, de mindjárt belepülünk, azt leszpannolunk egy zombit. Na jó, nem. De rohadt menő, várjál, nézzük meg, mi van benne. Ja. Nagyon nehéz így irányítani. Na, ott egy ajtó. Ott egy ajtó. Anyár. Nagyon nehéz ezt irányítani. Bemegyünk az ajtón. Lemegyünk a lépcsőn, átmegyünk itt ezen a köves izén. Figyeld már, egy szén is van. Minden ilyen szar. Colosseum Arena. Mi ez? Tunnels. Mi ez a tunnels? Megnézem. Tunnels. Ó, de jó néz ki. Palikám. Amúgy lesz még ilyen videó, mert ez szerintem rohadt jól néz ki. Na de lustaságomnak közöltem, bocsánat. Hé! Repüljél fő! Gyere, rip, és... Süt ki! Amúgy mi most hol voltam? X, na. Úgy. Ó, itt voltam. Hát ez kemény. Bocsánat, hogy nagyon hát nem annyira laggolok itt, lehet, hogy a videó az jobban fog laggolni. Lehet, hogy nem is fog laggolni, csak én laggolok itt. De nézzünk el szerintem erre is. De erre a világító toronyra bemegyünk.
Itt a tetején. Nézzük, de ennyi bába. Csukjuk be, nem kell ez nyitva legyen. Kardra visszaváltunk és leugrunk. Gyere már le. Ez mi? Majd föl kell mennünk, azt megnézni a... Ja, oppa. Upsi. Amúgy ez rohadtul tetszik ez a cucc. De most lemenjek legalúra. Hát szerintem nem. De kimegyek és szerintem végig lesz a videónak, mert 5 perce már megy. És nem tudom. Aki érdekli, akkor töltse le. Itt ennek az a neve, hogy James. Legalábbis én úgy találtam meg, James néven. Kiütjük itt a üveget. Azt kirepülünk. Hoppá, kiütöttem még valamit, de nem baj az. Na, tehát most tudom, hol köszönjünk el. Szerintem így ide följövök ennek a legtetejére. Leszállunk. Így. És akkor hogyan kell azt megcsinálni, hogy lássatok engemet. Mindegy, akkor legugolok. Na. Hát köszönöm, ha megnéztétek ezt a videót. Én Szilárd voltam. Sziasztok! Ciao.